Üdvözlök mindenkit, a mostani videó témája a projektív identifikáció. Ez egy pszichológiai védekezési mechanizmus, amely során egy személy az őt nyomasztó, rendkívül nehezen kezelhető érzéseket egyszerűen átvetíti egy másik személyre. Ezt követően pedig úgy kezeli ezt a másik személyt, akire átvetítette, mintha azok az érzések valóban abban az illetőben lennének jelen, holott valóban nem. Ez a folyamat az lehetővé teszi számára, hogy ezeket a kivetített belső frusztráló érzéseket kívülről szemléje és kezelje. Projektív identifikációt gyakran alkalmazzák a személyiségzavarral küzdő egyének, mint például a borderline személyiségzavaros, a narcisztikus, vagy éppen az antiszociális személyiségzavaros, de ez a mechanizmus tulajdonképpen minden emberi kapcsolat része lehet egy bizonyos mértékben. A projektív identifikáció az egy olyan védekezési mechanizmus, amit mindenki alkalmazhat bizonyos mértékben, de különösen gyakori és nagyon intenzív a használata, mint már mondtam, bizonyos pszichológiai állapotokban vagy személyiségzavarokban. Nézzük meg először a személyiségzavarosokat, tehát ahogy említettem, a borderline személyiségzavarban szenvedők, azok nagyon gyakran alkalmazzák ezt a mechanizmust, hogy kezeljék az intenzív érzelmeiket és a kapcsolati stresszüket, későbbiekben pedig majd mondok is erre példát, hogy mindenki számára jól érthető legyen, hogyan is néz ki, amikor egy borderline a projektív identifikációval kezeli a belső negatív érzelmeit. Aztán ott van a narcisztikus személyiségzavar, hát mint tudjuk a narcisztikusok esetében is nagyon gyakori, hogy projektív identifikációt alkalmaznak, tehát ők nagyon is hajlamosak lehetnek arra, hogy másokra kivetítik a saját negatív tulajdonságaikat, érzéseiket, különösen akkor, ha ezek az érzések, ezek fenyegetik az önmagukkal kapcsolatos idealizált énképüket. Meg lehet még itt említeni az antiszociális személyiségzavarosokat is, tehát ők a pszichopaták, ők szintén alkalmazhatják ezt a projektív identifikációt, bár náluk kevésbé az érzelmi konfliktusok kezelése a cél, mivel nekik aztán tényleg abszolút nulla érzelmi empátiájuk van, tehát ők a pszichopaták azok inkább a manipulatív célok vezérlik a projektív identifikáció használatát, és ez a primer pszichopatákra jellemző, az elsődleges pszichopatákra, akik már eleve is születnek. A szociopátia és az antiszociális személyiségzavarhoz tartozik, de a szociopata az a diszfunkcionális családi mintázat miatt alakul ki, tehát ők voltak azok a gyerekek, akik azt nézték egész gyermekkorukban, hogy a szülők azok milyen bűnöző, agresszív, bántalmazó életet folytattak, tehát a körülmények miatt vált belőlük szociopata. Ők lennének a személyiségzavarosak, akik nagyon gyakran használják ezt a mechanizmust, de tulajdonképpen meg lehet ezt figyelni gyermekkorban is, tehát a gyerekek fejlődésük során természetesen alkalmazzák a projektív identifikációt, amint megtanulják, hogyan fejezzék ki és kezeljék az érzelmeiket. Ez segíti a gyermekeket abban, hogy megértsék az önmaguk és a mások közötti határokat, de ez a projektív identifikációt, ezt terápiás környezetben is használják, tehát a terapeuták is felhasználhatják ezt a mechanizmust a terápiás folyamat során. A terapeuta az észlelheti, hogy most a páciens az éppen egy projektív identifikációt folytat, ez pedig segíthet neki a terapeuta tudatosítani ezt a folyamatot, ez pedig egy nagyon fontos lépés az önismeret és az érzelmi fejlődés felé, így át tudják a terapeuták írni a hibás mintáinkat. Akkor hogy néz ez a projektív identifikáció ki egy kicsit közérthetőbben mindenki számára? Tehát képzeld el azt, hogy neked van egy érzésed, ami téged rendkívül megvisel, terhel. Maradjunk most akkor a személyiségzavaros embereknél, vegyük példának a dühöt, és vegyük a szégyent, ez mint tudjuk a borderline és a narcisztikusokban állandóan jelen van. Tehát ahelyett, hogy ezt az érzést, hogy maradjunk a dühnél, magadban tartanád, kivetíted, átadod valaki másnak, és ez nagyon sok esetben ez nem egy tudatos folyamat, főleg egy borderline-nál, hanem sokkal inkább ez egy védekező mechanizmus. Tehát miután átetted ezt a benned lévő nyomasztó érzést, mondjuk a dühöt valakinek, úgy kezdesz el viselkedni ezzel a személlyel szemben, mintha ő lenne az, aki valójában dühös. Ez lehet úgy, hogy te folyamatosan provokálod őt, vagy olyan helyzetekbe hozod, amik előhozhatják ebben az illetőben ezt az érzést, a dühöt. Amikor a másik személy pedig elkezd ennek hatására már dühösen viselkedni, hát ami részben ugye a te viselkedésednek a következménye, te úgy érzékelheted, mintha tényleg ő lenne az,
aki eredetileg dühös és zavart volt, nem pedig te. Tehát ezzel a módszerrel tulajdonképpen te megerősíted a saját érzésedet. Tehát, hogy hát látom, hogy más is így érez, tehát akkor nem velem van a baj. Tehát ez a folyamat, a projektív identifikáció, és segít neked megküzdeni ezekkel a nagyon nehezen kezelhető érzésekkel úgy, hogy egyszerűen kivetíted ezeket másokra, és így kívülről szemléled ezeket az érzéseket. Ez pedig segíthet abban, hogy számodra valamiképpen kezelhetőbbnek tűnjön ez az érzés, de hát ezzel együtt nagyon feszülté teszi ugye a kapcsolataidat, mert másokat terhelsz, másokra vetíted rá a saját belső konfliktusaidat, mivel itt tulajdonképpen felmented saját magad, és átmenetileg megkönnyebbülsz. A borderline személyiségzavarban szenvedő személyek azok nagyon gyakran használják a projektív identifikációt az érzelmi instabilitásuk és a rendkívül intenzív drámai kapcsolati konfliktusaik kezelésére. A borderline-oknak ez segíthet kezelni azokat a rendkívül erős, félelemteli érzéseket, amelyeket egyedül nem igazán tudnak ezzel mit kezdeni, nem tudják feldolgozni. Tehát mondok neked egy példát a projektív identifikációra egy borderline személyiségzavarosnál, tehát tegyük fel, hogy van Anna, akinek borderline személyiségzavara van, Anna pedig egyik nap úgy érzi, hogy a barátja, nevezzük őt Bélának, elhanyagolja őt, ami egy nagyon erős, intenzív elhagyatottsági félelmet vált ki Annából. Anna rendkívül dühös lesz, elkeseredett, de ezekkel az érzésekkel rendkívül nehéz közvetlenül szembenéznie. Tehát helyette Anna mit csinál? Tehát kivetíti ezeket az érzéseket Bélára, kezdve azzal, hogy úgy viselkedik, mintha Béla lenne az, aki dühös vagy elutasító. Tehát Anna mit csinál ilyenkor? Hát elkezdi provokálni Bélát, vádaskodik Bélával. Azt mondja Bélának, hogy hát sosem törődik semmivel, nem törődik az érzéseivel, elhanyagolja. Így Béla ennek hatására elkezdi magát rosszul érezni. Tehát Béla, aki kezdetben nem is érti ezt az egészet, hogy miért kap ilyen vádakat, egyre inkább, ahogy megy az idő és Anna provokálja, feszülté válik, dühössé. Ennek eredményeképpen Béla már tényleg elkezdhet úgy viselkedni, ahogy Annától hallotta. Elhanyagolóan, dühösen. Amikor Anna látja Béla reakcióját, akkor erősödik benne az a meggyőződés, hogy valóban Béla az, aki rosszindulatú és dühös, nem pedig ő maga. Ez az egész segített Annának átmenetileg megszabadulni a saját negatív érzéseitől, ám így a kapcsolata szép lassan, de biztosan tönkre megy, hogy Anna a belső félelmeit az egyszerűen átvetíti egy másik személyre. Tehát ebben az esetben a projektív identifikáció az segít Annának kezelni a saját elhagyatottsági félelmét, a dühét úgy, hogy azt egy külső ellenségként Bélán keresztül érzékeli. A narcisztikusoknál ott is totál hasonlóan néz ki ez a helyzet, a narcisztikusoknak, mint tudjuk, állandósult szégyenérzet van jelen bennük, ezt a belső szégyent pedig nagyon gyakori, hogy egy narcisztikus ezt rávetíti a párjára állandó bűntudatkeltéssel, kritikákkal, degradálással, áldozati szerepjátékkal, gázlángozással, projektív identifikációval, így átmenetileg a narcisztikus az csökkentheti az állandósult belső szégyenérzetét, hogy valahogyan, de ezt az egész szégyent, ezt átvetíti, áttolja a párjára. És így, mint egy külső szemlélő, nézi tulajdonképpen a saját belső szégyenét, de nyugtatja magát azzal, csak rá kell nézni, micsoda egy ember, ez itt katasztrófa. A projektív identifikáció az sok esetben az egy tudattalan mechanizmus, tehát azt lehet mondani esetleg, hogy egy primer pszichopata az, aki teljesen tudatosan manipulatív céllal csinálja ezt. A borderline-oknál és a narcisztikusoknál ott inkább a zsigeri védekezési mechanizmusok azok, amik dominálnak. Persze nem azt jelenti, hogy ne tudnának tudatosan manipulálni, mert tudnak, de a manipulációik többsége azt lehet mondani, hogy inkább tudattalan, zsigeri, mint a projektív identifikáció is. Köszönöm a figyelmet, ennyit mára, ha hasznosnak találtad, nyomj egy lájkot, csatornámra pedig sok videó van feltöltve, közel már 300, lehet, hogy valamelyik kérdésedre megtalálod a választ, nézz szét!